És akkor Kati néném megkínál minket. Ne, most sütem, de nem tudtam, hogy jössz, nem tudtam olyan sütni, amilyen kellett volna. De hogy vasárnap süttem puffancsot, sokat már akkor és akkor ez micsoda? Ez csak cseregő. Cseregő? Igen. Ezt nézem, így föláll, mint a... Igen. Hamar volt sütem. Nekem most mondta Barna. Igen? Igen. Na basszus. Azt mondja, jöjj Péter. Ugyan hasonló nem bárra mert autómat tegnap a nagynénémet temettük. Amikor cseregő nem jön. Hogy ízlik? Finom? Itthoni 3 ujjas, sokkal vékonyebb, meg az tényleg van. Csak egy ujjas, amikor béfalt a két falat bálva menve. Na de hát 3 ujjas? Hát igen, hát sütnek, jó palacsintat. De finom. Na Janikám, mit szólsz hozzá, hogy itten találkozol Gyárfással? Hát semmit, egy hegytetáin nem hegytetáin, mert bőgyben vagyunk. Ezért jöttél? Ezért jöttünk csak. Hát figyelj, akkor azt kellett volna, nem mutatnám neked ezeket a gyönyörű tájakat, hanem ugye elhozlak Gyárfáshoz, aztán kész, azt ennyi. Rájönünk egy napot elbeszélgetünk, itt tudok beszélni. Na, Jó, figyelj, holnap mondtam, hogy nekem egy kis pihenőnap van, beülsz a kocsiba, eljössz Gyárfáshoz, azt egész nap beszélgethettek. Jó, az hát 60 éves korosban... Egy szép fotót. Csak én akkor 100 éves leszek. Nem mondok semmit, mert veszed el, nem. Hát de nem, te nem szoktál te bolondot beszélni, hallod? Igaz, Emil bácsi? Nem tudom. Emil bátyám, mondja már nekem, jó sógora-e Gyárfás? Hát, na, mit mondjak, itt van, Szemben vagyunk, beszélgettünk. elbeszéltük, hogy Ukrajnában háborúznak, és kivittek nekünk a buza. Azt mondta az orvos a Hát az Isten itt a buzájának, hát a kidolgozik. A Romániában háborúznak, még fel se állnik a seggemre. Hát meglőnek, ha mit dolgozok. Hát éppen nézem azt, hogy többiek is, Jani is le van döbbenve, hogy itt milyen gyönyörű a kukorica, micsoda fű van ott fent a Péterhavason, igaz Jani? Ott Cegléden meg mi van? Homok. Szahara. Hát meg volt 10 éve, hogy ittes 50 esztendő múlva lesz, sivatag. Ne, aradtak. Mindenki fog aradni, mert addig poroztak, megöltek mindenki. Hát még ma... Nálunk zsilózták, sőt, ha a napra falnak. Gyárfás? És Jani, képzeld elő, ökológiai gazda. Igen. Azt tudod mi? Mi? Na mondjad neki. Hát most már mindenhez mondanak valamit, ugye, hogy bio, meg Igen. és mondjuk, hogy ökológiai. De úgy próbálom meg gazdálkodni, hogy génmanipulációmentes magokat szereztünk össze. Vagy Tehát ilyen pormentes, ahogy te mondod. Igen. És semmiféle vegyszert nem használunk. Megpróbáljuk úgy az embereknek olyan élelmiszert adni, ami egészséges. Én mondok magának ára egy más dolgot. Várjál, de tudod, mit csinált ő? Láttam most is fönt a Péterhavason is, gyűjtötte a magokat, képzeld el. Na jó, azt elértem. De mi, itt ezeken a csangó vidékeken, ezeken, ahol lakunk, mi a tehennek se ablakot nem adunk, az azt jelenti, hogy nem semmilyen ablakot. Amit a Jóisten kiad fűát, sarjút az a második, ami kinő, mert ugye megkaszáljuk, hanem lerágja a nő a sarjú, azt adunk. És mégis a műtájunk nem jó. Mert az biótáj, mert egyáltalán mit kiadott, egyáltalán nem teszünk héza, saport nem teszünk semmit, nem jó. Hát ahol vészedik, tudja melyik jó táj? Az, amelyik a sörgyalból hordja a malotát, azt, ami lemarad a sört. Olyan büdös, hogy nem tudják megenni. No, az a jó, hát akkor hol érünk? Nem az a jó. Hát azt veszik jó minőségűnek. Pedig nem. Mi is ezzel ellen harcolunk. Hát mi is ezzel ellen, de minket annyira letörtek, hogy mi mindjárt a teheniket ki kell adjuk a szállásból. Van 7 felistálni, már kell adja, mert 7 tehenből nem tudok annyi pénzt összeszerelni, hogy kávét, kenyeret vegyünk. Hát mert tudod mi a baj? Egy liter tejér mennyit kaptok? 40-ban. Na azért, azt nézd meg. Adjak 4 liter, tehát hogy vegyek egy fél liter sört. Na most, hát akkor hol érünk? Hol érünk? Adok tehénben láttuk 4 lej volt egy liter tej. Automatán. Igen. Azt kellene itt megtenni, hát de Gyárfás. Péter? Várjál, Gyárfás, azt kellene itt megtenni, hogy összefogni benneteket. Csak az a baj, hogy az emberek is már nem olyanok, mint régen. És ezeket a tejeket, például, vagy túrót, sajtot, stb. Úgy felcímkézni, úgy árusítani, úgy odaadni az embereknek, hogy igenis ez házi. Na, Péter, mondok én neked, valamikor olyan világ volt, bácsoskodtam, jól tudtak. És szakársajtól bementünk Palánkára, azt tudod mennyi lehetett? 200 kiló sajt körülbelül. Mikor annak 15-20 perc volt, mindenki egy nagy sajtot fogott a kezébe, áll a csódba, hogy mérjük meg, vették meg. Hordták a fadézsákot.
hordták a disznó hólyagot, amit a disznó húgy volt, kimostak, azt kellett tölteni, úgy vették, ha kereszt emlékszik, mi volt az itós, mi volt, mi embers, mindenféle, egy túl volt az esztera. Nem tudtam csinálni annyi sajtot, hogy el ne tudjam adni. Most hiába csinálom, meg senkinek, ha beviszek Palánkára, vigyek 10 kiló sajtot, vagy 100 kiló sajtot, az Palánka ide egy nagy piac. Kell vigyek pénzt a zsebembe, hogyha egy micset, tudja mit az a micsek, azok a sültusok, hogy megegyek, mert az is lehet, hogy nem tudok eladni 10 dekát. Na most mi ezt úgy oldottuk meg, hogy több tanya összefogott. Tehát sokan vagyunk, 10 vagy 20 valahány tanya, aki csak úgy termel, hogy ilyen egészséges élelmiszereket, tehát minden vegyszermentes, minden. És mi azokat, de mi csak a felesleget adjuk el. Tehát mi ebből élünk, és a felesleget értékesítjük az embereknek. És most már egyre több ember rájött, hogy ez az igazi élelmiszer, mert ettől nincs rosszul. De most már keresik. Tehát itt is azt kéne, össze kéne fogni a gazdáknak. De tudod mi a baj? Gyárfás, emlékszel, hogy voltunk ott lent Farkasok patakán a barátodnál, aki mondta, hogy levágott ne beszéljek annyit, inkább megyek. Gyárfás, aki levágott ott egy borjút, és nem tudta eladni a húst, mert mindenki azt mondta, hogy megveszi a Lidlibe, meg a Kauflandba. Ez a bor. Érted? Mert az olcsó. Most az átett turót, hozzá ide azt az oldalt, az öreg Istenben, hogy az emberek kóstolják meg. Az a baj, hogy azt az itthoni, mit termelik, azt nem veszik meg, és elmennek be, és veszik azt a vékos sajtot, az ilyeneket. Tehát úgy vannak meghűítve, hogy az a jó, ami olcsó. Nem az a jó, ami az olcsó. Jani, háttérbe, egy hátsó szándékkal, azért is beszélek sokszor így Gyárfással, meg itt a gyimesi gazdákkal, az a szándékom, hogy az embereket rávezessem arra, hogy igenis, őket kellene megbecsülni, nem a multikat. Így van. Az nem, mert az ipari csak úgy tudod előállítani. Most mondok egy érdekességet. Egy 20-25 kilós disznó, amikor megérkezik egy ízladába, 3 hónap múlva 130-150 kilóval elviszik. De most gondolj bele, az mit kap? Tehát milyen ételt eszel? Én nekem azt tetszett, amikor mondtad, hogy a cigány meg akarta venni tőled a disznót, igaz? Igen. És akkor alkudozott. Mit mondtál rá? Azt mondta ugye, hogy ő kelt volna fel hajnalba, meg kaszált volna, hogy kapja a sarjút. Az így volt, hogy szerelkének neki egy olcsó disznót karácsonyra. És mondom, én nem tudok szerelni, hanem ezelőtt egy évvel miért nem rekesztetted be a pajtába, most volna, amit állva. Ne légy lusta. Na, ugye? Ne, vágjon füvet, én is azt adok, hanem savút, hanem tejet, hanem terebuzat, és ne várj. Mindenki azt várja, hogy karácsonykor olcsó lesz. Hát mindenki karácsonyra disznót akar. Most már a pillanatban husználja élő súlyban. Hát ez a baj. Nálunk meg ugye úgy van, hogy például Bekősógó, vagy a Veje is tudod, ott se látnak tápot a jószágok, azt 5-600 forintra drágában adja kilaját, mint a többi, de a többi az tápos, hogy Peti mondta, hogy mit tudom én, májusban volt választási, karácsonyra meg 150 kilós híza volt. Andrásnál nem, az másfél év. Nem ezt mondom? Kész. Én is addig tartom, hogy 200 kilós legyen, majdnem másfél évig, és ahogy maga mondta, hogy hamar felfutottak, megettük, reggel, amikor fel kell rögtön a vízután. Nekünk is adott, voltam disznótorba Gyárfásnál, és adott kóstolót, mondjuk elég sohar, mert nem sok kóstolót adott. Na, és lényeg az, hogy hazavittem, Dóri csinált belőle tokányt, itt úgy mondják a pörköltöt, és kérdeztem tőle, hogy miért olyan, mit csináltál vele, miért olyan finom ez? Hát azért, mert normális húsból volt, ugye? Érted? De amit ti ettetek este pörköltet, az se volt. Igaz, hogy jó volt? Na. Most képzeld el. Tehát most kell disznyászni. Tarts disznyót, csak akkor Mi mindenkinek jó az? Disznyászni? Azt még ezt se hallottam. Hát ne várj disznyót, no. Ja. Képzeld, mi hízó marhákat tartunk, ugye hízó bikákat. Mi húst termelünk, nem tejet. És nekünk egy bika, mire felnő, az 1,5-2 év. A többieknek 1-1,5 év. Tehát ennyivel mi később. Fél év a különbség. Nekem, Jani, amikor kijöttünk ide Erdélybe, akkor nagyon sokan mondták, hogy mit fogsz majd csinálni, gazdálkodsz.
Nem, én ahhoz nem értek. Majd felkeresem az olyan embereket, mint Gyárfás is, aki tudja, a kisujjába van meg. Emil bácsi is tudja, tud gazdálkodni, gondolom, nem? Legyen miből? Legyen miből gazdálkodni. Hány éve gazdálkodik? Mikor fejte meg az első tehenet, Emil bácsi? Azt már nem tudom. Hát, Valamikor reggel volt, nem? Este is lehetett, mert reggel almú. Hallod-e? Mit kérdeztetek tőlem, hogy a csángó miért csángó? Nem, a Lacinak kezd megkérdezni. Laci, na kérdezd meg, hogy miért csángó, Nem, nem úgy kérdik az. Nem, várjál, Lacinak ez a feladata. 20 éve erre készül. No. Tőle megkérdezze. Na. Hogy mi a különbség? Mit mondtam, a csángó? A magyar. A székely. Mi a székelyek voltunk az eredetünk, csak ugye amikor a Madéfaluvászat elő volt, akkor rá kellett venni, mert ölték meg az embereket, és akkor de becsangoltak. Elcsangoltak, és akkor itt meghúztak sanyi különbség. Nekünk egy szemünk van, lábukon, minden egy Nézd meg csak ott. hát a beszédük egy kicsit balsabb, de egy arra. Látod, a bal oldalt a nyakán van neki is bőr. Látod? Neked is van, de mondom, kérdek egyet, nem haragudtak. Egyszer elsőszorra megkérdem, hogy haragni. Akar, mit mondunk egy? Nincs harag. Hát akkor tiszta. Látta igaz, hogy van a népviseletünk a régi, amilyen volt? Igen. Igaz-e? Van a zink, kagya, csangószíú, és a csangó miért hordta örökké künd az ingit? Azt nem tudom. Na megmondja, de harag nincs. Nincs ez. Amikor megcsókolja segíteni, mert megtörő a száját. Jó, Ha miért nem mondta meg? gondoltam, hogy ez lesz a poén, de jó van. Harag nincs. Mit úgy volna? Még ilyeneket tudok csak szégyenni mondani. Nem az Milyen van Gyafinak? Gyafinak van szóbősége. Szóbősége van Gyafinak? Szóbősége van Gyafinak. Szófosása van neki A sokszor. hülyeségeket nagyon bírjon. Ha ön is szereti Erdélyt, és értékeli az erdélyi túrák Dóri és Péter munkásságát, akkor ön is támogathatja egy liter tej, vagy egy liter üzemanyag árával a munkájukat. Kattintson a YouTube csatorna felületén a csatlakozás gombra, és ott kiválaszthatja azt az összeget, amivel hozzájárul ahhoz, hogy még szebb filmeket készítsen Dóri és Péter, az erdélyi túrák. Köszönjük!